Ó, vagy basszony! Ez nem hiszem, a legelső! Basszony! Ugye már nem kell, már! Testi órán! Vigyázzatomnak! De póló nélkül, kaszor nélkül, mert úgy a durvaság! Gondolom! Faszod kell megfogni! Ugra! Hallod, mi? Akkor így elkutatolom, hogy jól legyen. Mi nem, akkor ugolja, kalapja, ugrások, hogy mi a ugol. Ugol! Nyomotja, vigyázzam onnan. A másik tudom elmente. Na, gyerünk! Erik, vágj meg grimaszokat! De ide a kamerával, föl lesz a téve YouTube-ra. Így ez igazi nyomorék. Nem YouTube-ra, még a napi szarra. Minden? Nem a purutyára. Múltkor nézegettem a purutyán a sunákat, hogy milyen szar. Napi szarra felrakjuk. Miért úgy értem? Olyan látom, hogy ennyi szar nem csizék, Erik azt csinál, mint hogyha belennél börtönözve, és mondjad, hogy ki akarok szabadulni, engedjetek ki meg mindent. Megvették a kaja! Hallod? Nekem látszik jól, hogy megették a kajára. Milyen menő cipőd van? Milyen menő cipőd van, öreg, hogy ám ebbe kapál? Nézd már azok, mit a fejére. Vedd már fel. Látni kell most. Na, üljél már rá! Üljél már rá, hallod? Adok 10 000 forintot a rájön. Úristen! Erik, ugorjál már ki! Így aerobikozz itt az idébe, mint egy... Így, itt az... Így, Te fejé. Te fejé, hallod, te fejé. Jó, Erik, te fejé már.